Fagyöngyök! 1918. Fagyöngyök! Ha könny a gyöngy, a fagyöngyök, az erdő könnyei. Parányi könnyek, mozdulatlanok, fák sudarára fagyott sóhajuk, az erdő gyöngybe fagyott bánata. Élősködők, mint minden bánat, amely az élet üterére támad, és lassan, észrevétlen, felszürcsöli vérét a büszke fáknak. Álom Álom, szelít kis húga a halálnak. Tedd a szememre, hűs gyerekkezed, de képet ne varázsolj elibém, ne varázsolj se búst, se édeset. Szemem fényébe szórda homokot, szürke porát az öntudatlanságnak. Mély sűjesztőn vidd le a színeket, aludjak. Ó, de álmokat ne lássak. Álom, szelít kis húga a halálnak. Mond, hát az ébrenlét nem álmodás. Nekem van elég álmom éberen hajózál álom, zsibbat véremen, de utast, ne vigy magaddal a hajón. Reinkarnáció Ha adsz nekem részt a feltámadásban, ó, ad uram, támadjak fel virágban, harangvirágban örvények felett. Himbálják viharok a kejhemet, vagy örökkévaló csend símogasson. Csengiek, misére sziklatemplomokban, bazalt tornyokon hajnali misére, és ne kérdezzem, miért élek, mi végre? Hadd hervadjak egy kicsit boldogabban, hadd lássam kissé szebbnek az eget, figyeljek jobban mélységek szavára, a csengettyűmmel dicsérjem nevet, harang a harangozót, Istenem. Záróra után. Az évlámpák itt sorba kialusznak, fogy a muzsika, halkul a beszéd, az indóháznál egy-egy árva fény ébe mereszti reszkető szemét. Reszket, és vele rezzenté tován lelkünk, hogy elhagynak im mind a fények. Égbe furhatjuk érte bús szemünk, szegezhetjük a sötét messzeségnek. Egy-két csillag, ha megmaradt talán, lesüppet sírok őrének felettünk. És messzi pályán tán egy árva láng, Amerre elment mind, akit szerettünk. A gát A messzi gátnál harsog a szamos, Egy keskeny deszkapalló, csuszamos, Rajta siklik a víz monoton árja, Mindig csak egy, csak egy dalt muzsikálva hallik a gát. Ó, tűnt nyarakó boldog nyári esték, Gyermek szívek a halk mesét, hogy lesték? És minden áldott este, kün a gát, Egy mese kíséretet muzsikált, Jó volt a gát. Aztán az ült az élet, Zengett a szív, és a falak zenéltek, Fájdalmas nagy jöttek, szálltak, De sodrából ki nem hozták a gátat, Kísért a gát, és lassan elszáll a bánat, Unalom. Elzúz minden szemet a szívmalom, Vér nem hajtja az üres malmokat, Egyedül zúg a csillagok alatt. Tovább, a gát! Tér és idő A tér az ül, a roppant ködös csarnok, A tér a behavazott pusztaság, Rajta pár sötét nyom, fekete fák és körvonalak végtelenbe veszre. A tér, a behavazott pusztaság, és részei egy talpalatnyi föld, vagy fű, vagy kő, vagy víz, vagy levegő, mit szennyez egy-egy percig ember lábnyom, vagy meg megjelöl keresztel egy álom. És az idő behavazni újra kezd, az idő ez az örök hóesés és hajnalra nincs se nyom, se kereszt. Akarom. Akarom, fontos ne legyek magamnak. A végtelen falban legyek egy tégla. Lépcső, mint felhalad valaki más. Eke vas, mely mélyen a földbe ás, ám a kalász, nem az ő érdeme. Legyek a szél, mely hordja a magot, de szirmát ki nem bontja a virágnak. És az emberek, mikor a mezőn járnak, a virágban, hadd gyönyörködjenek. Legyek a kendő, mely könnyet töröl. Legyek a csend, mely mindig enyhet ad. A kéz legyek, mely váltik simogat. Legyek, s ne tudjam soha, hogy vagyok. Legyek a fáradt pillákon az álom. Legyek a déli báb, mely megjelen és nem kérdi, hogy nézik-e vagy sem. Legyek a déli báb a rónaságon. Legyek a vénföld fekete szívéből egy mély sóhajtás, fel a magas égig. Legyek a drót, min üzenet megy végig, és cseréljenek ki, ha elszakadtam. Sok lélek alatt legyek a tutaj. Egyszerű, durván összerót ladik, mit a tengerbe visznek mély folyók. Legyek a hegedű, mely végtelenbe sír, míg le nem teszi a művész a vonót. Művészet Ütött az élet, durva púrihadnak tűrted orcátlan győztes röhelyét. Én áthajlok és megsimogatlak. Az ország úton rád fröccsent a sár, lerólad égi égetem, az én oltárom megtisztulva vár. Emésztő láz varja, gyöt rivéred, én minden vágyat dalba szűröm át, és bizony mondom, megnyugtatlak téged. A lehetetlent űzött sebborítva, jel, hadd a hajszát, belém, itt minden üdvösséged megvan írva. Akit legjobban szeretsz, Elhagyott, kifosztott, ájulásig gyönge vagy. Jer, támaszkodj rám, én erős vagyok. Ne vetsz, hogy buborék vagyok, csak álom. köves és lássa bámuló szemed, hogy úr vagyok én millió halálon. Én megérintem hűvös szürkeséged én új midász, se bűvös kéz alatt izzó aranyjá lesz, amihez érek. Ha van halott virágod, ad ide, márcsd medencébe száraz szirmait, s én mindnek üde, bársonyos színe. Ha gondod van még szegény beteg árva, a léghajomból rendre kihajítjuk. Úgy lebegsz majd, az űrült magasságba, tudom, követ a köznap porkolábot, de én ragadlak ünnepítetőkre, és fenn! egy percre, eloldom a láncot. Azután a porba vegyül, könnyünk vérünk, jajunk a végtelen felissza, mi nem jövünk ide vissza. Mi elmegyünk, ki tudja merre, messze. Nyomunkba jönnek újak, mindig újak valahol, örök takarodót fúnak. Vagy visszatérünk, holnap, jövendőre. Leszünk árbocstetőkön elmúlt tűz, Titoklánc, mely szíveket összefűz. A gyűlölségünk lesz szúró tövés, a szeretésünk csipkerósa. De a ah, fogunk-e tudni róla? Isten! Uram, olyan egyforma minden szolgád, és oly egyforma minden templomod, és olyan mindegy, hogy a torony csúcsokra keresztet tűznek -e, vagy csillagot. Uram, én békén hagylak az imámmal, de te se kívánj a szívemtől semmit. Vagyok kopott kőtábla. Jaj, sok zápor mosta le rólam a te törvényeit. Uram, teremtők vagyunk mind a ketten. Ami igaz, hogy a lelkem te adtad, olyan igaz, hogy én formállak téged, és nincs, uram, én rajtam más hatalmad. Mégis, uram, még rinks egy fűszál sejmén, amíg sötét lesz mélyén egy örvénynek, amíg csillagbetűkbe írva, látlak, uram, lesz még találkozásom véled. Nincs enyhe szó. Nincs enyhe szó, nincs símogatás annyi, hogy elborítsa egy ütés nyomát, hogy felettessen Egyetlen göröngyött, nincs a világon annyi simaság. Nincs erdőn, tengeren oly nyugalom, nem jő évek során oly csendes óra, hogy fölriadni se tudnánk belőle egy emlék harang gondulóra. Hol mérgezett, fekete vér nincs annyi gyolcs, mely betömné a rést. S a sértett szív, hogy csak azért is fájjon, Letépi mindig újból a kötést. Magános öröm. Mondod a bánatod magános, az örömöt. Ó, még magánosabb. Sötétség vagy, ha éjszakába jársz, de árnyék vagy, ha reát tűz a nap. És minden árnyék külön libegés, és minden árnyék néma, külön élet a bánat őket összesöpri mossa, a fény mutatja meg a különbséget. Mondod, a bánatod magános, de volt-e már mély, zengő örömöd? Ölelni vágytad a széles világot, s a vágy öröm szívedbe fúlt, törött. Vágytál röpülni önmagadon túlra, nem messze, csak egy rokon szellemig. Az örvendezőt Hűvös mosolyok önnön szívébe visszakergetik Mint kehely szélén zengő aranycsöppek Az örömital benned muzsikál Túláradna, de nincs merre, hova Leperegne, de csak habozva áll Raksz vértett, páncélt a szíved fölé De ver a szíved vért páncél alatt Újjongva szólnál Most boldog vagyok és összeszorítod a fogadat. Találkozás egy barátomhoz Egymás mellett ma elmegyünk, hajók. A te hajódon leng a büszke zászló, S felvonom én is a rongyos lobogót. Győztes! Te futsz elől a büszke tornán, Dagasztja vásznat hazajáró szél. Nekem száz rongyba tépve a vitorlám. Te érsz! Én már sok halállal meghaltam. Te zászlód mellé tűztél egy virágot, nekem nincs, de hát én így is akartam. Így kellett. Fáj mégis, hogy a hajók, lelkek, akikhez kötött tiszta vonzalom, a kikötőkbe lassan szerte mennek. A bóra jő, a fogam megvacog. Pár futó év se messze nyílt vizen a tengeren, Egyetől maradok. Te tudod, merre mégy, Te nem állsz veszteg. Az én iránytűm, jaj, átkozott szerszám, Bús ízbeleng, bomlottan körbereszket. Hadd nézzelek ma, tán utolszor látlak, Szerető forró, könnyes irigységgel, egy percig még, azután elbocsátlak. És egy pillantást még, könytelent, keményet hadd rád, mert én, bár átkozom, tartom a sorsommal a közösséget. Hogy is volt, hogy mi tudtunk együtt menni egykor, soká kar-karban ölfeledten, előtte minden, előttem a semmi. Egymás mellett ma elmegyünk hajók, s hogy büszke zászlód, fennen leng Nézd, felvontam én is a rongyos labogot. Hópejhek Hópejhek az én álmaim, fehérek, halaványok, néha eltűnnek, foszlanak, alig hogy földre szálltak. Hópejhek az én álmaim, Fenn zizegve Szelíden árván, félszegül. Meg ne lássa az élet, De néha, széljő hirtelen, Jőnek kemény fagyok, S az ártatlan sok hópehely Vészt jóslón kavarok. Akkor halomba hullanak, Mint kísértetek nőnek, S leplük végül, Elég a föld felére szenvedőnek. És akkor, mintha istenük örök párbajra hínák, A feneketlen mélyben lenn, döngenek a lavinák. PORSZEM A SZAHARÁBÓL A szaharában jártam egyszer régen A napper zselte sivatag fövényen. A pusztának a számum nekivágott, Megálltak remegve a karavánok, A homokot a szél seperte zúgva, Meglapult ember állat összebóva. Én kitártam a kebelem a szélnek, A szél kavart a roppant üres térnek. Akkor, nézve a nagy kietlenséget, Egy vándor porszem a szívembe tévedt. Ő megpihent, a szívem védi ója, De lettem én a földnek bujdosója örökkön szomjas elátkozott lélek, akit a számom hagyatéka éget. Egy purszem csak, de szívemhez tapadt, és benne van az egész sivatag. A kézi tükör Hajolt fölém sok szép leány, melengetett, sok lehelett, sok ingerkedő tűzajak rontotta jeges kedvemet, de egyszer végső próbakép halott ajkára tettenek. Én csillogtam kegyetlenül, fényes maradtam, és hideg. Vajda János szelleméhez Testből a lélek válni készül, mint kard kiröppen hüvejéből. Vajda János hosszú éjjel. Én nagy rokonom ózokon neved, ha rád vetem ma borús szememet. A hullámok a nagyhajóhoz tolnak, futok feléd ma, én magános csolnak. Költő voltál, de ah, hidege szó, takarni annyi kínt tövist sebet. Elfedezni a megmérgezett forrást, ahonnan mégis áldododal erett, magadnak pillanatnyi vigaszul mint mikor egy parányi fénysugár a feneketlen sötétségbe hull. Költő voltál, de mély szelédes szó, mint zengése halk avemáriának. Ahol te jártál, feketék a tájak, s a völgyet gomolygó köt meg. Költő voltál, de átkozott kezek, a mosolyodat is csarták. Költő voltál, és én is az vagyok, a mi sorsunkon. Egy átok ragyog. Te nagy hajóbárin csak picicsolnak, a habok egy örvény felé sodornak. A szót, mely másnak oly csengőn, símán jő, mi törjük, mint a búzát a malomkő, más kifelé csatáz, de jaj, nekünk magunkba szúr égő tekintetünk. Mást megvégaztal pénz, asszony, talált kincs, nekünk az fáj, amire orvosság nincs. Nézd melegen más, lepkére, virágra. Mi ketten tudjuk, hogy minden hiába. Nekünk az élet ketrec, füllet, folytó. Ben hitek, csókok, nyugodt álmodások. Mi tépjük véres ököllel a rácsot. Mi érezzük, ez így mindvégig tart, míg hüvejéből kiröppen a kard. Én nagy rokonom, húzokon nevet, ha rád vetem a borús szememet. Volt sok testvérnek szép szava is hozzám, de a szívem fölé csak te hajoltál. A költészet nagy erdejébe jártam, és a napsugaros széltől, messze, ben! Egy sötét úton, én hozzád találtam. Csomó! Mit tudjuk mi, hogy kikötötte Isten, a sátán, a gonosz, a jó, De meg nem oldja hit, tudás, erő, Örök az élet a csomó. Mit tudjuk mi, hogy s mint kötötték, Hogy bogozták a végzet kezei, A végzett ami babráló kezünk, És szakadt véres körmünk neveti. Az életszállán? ott a sors csomó, és meg nem oldja hit, tudás, erő, bár ez még rendje tűnt miatta le, s a semmiségből újra visszajő. Bár ostromolták roppant rendszerek, rajta minden hatalmuk megtörött. A megoldások sora végtelen, s reménytelen, mert a csomó örök, mert minden fűszál, minden kisvirág egy rettenetes gordiuszi bog, és az marad, még lélek lesz, ki rajt halódni, vívni, tépelődni fog, s a tépelődő bobrálgató újnál még szánandóbbak a vaskezek. Cézár, ki ketté vágtad a csomót, szegény, te sem oldottad meg. Tanács, te ne kérdezz, csak menj az utadon, s meg ne állj körülnézni. A kétely, gyilkos sevet üdbelénk, s a lelkünk, a lelkünk bevérzi. Te ne kérdezz, csak menj az utadon, az agyad bármi kábult, a gyöngeséged, tétovázó vágyad egy hanggal elne árult. Magadba hits, és menj az utadon, mint kit nem döbbent titkok árnya. Gyáva, ki minden mondata után megtorpan kérdőjellé válva, mint lót eregy a kőkemény parancsal, mögötted lobogjanak a csodák, mint akinek csak ökle, foga van, úgy menj a pusztuló világon át. Az égben ne tekints, de forró karral öleld az anyaföldet. Vissza ne fordulj, jaj, ki visszanéz, nem mozdul az megtöbbet. A hammelni patkányfogó Szívem üres, szívem kihalva, Dalomban a pokol hatalma. Ki nem tanultam mesterséget, Hogy mit tudok, most megnézzétek. Hadd hallják meg a hegyek síkok, Most megfúvom a varázs Az Isten engem nagyon megvert, Patkányt fogtam, most fogok embert. Mindegy nekem, ha nő, ha férfi, az agg, a gyermek is megéri, én rontó, gonosz fáradtságom a sípszóra, ha jönni látom. Elhagyja játékát a gyermek, a férfi déli bábot kergett, jegyestén eltépek arától, a barátot, a barátjától, dalomból csap a gyilkos hőség. Anyja elhagyja csecsemőjét, tudós a fényt, mely nékilángolt és követik a szörnyű vándort. Pihen a munka, áll a vásár, velem jö gazdag, szegény sáfár, Ödöng a papa templom tájon, mert nem zúg csak az én zsoltárom. Zeng, zúgva betöld, zeged, zugocs, amerre megyek, merre futok, utánam jőnek esve állva, és nem tudják, hogy a halálba. Utánam jőnek szembehúnyva viszem őket a hegyen tóra, hol szertefoszlunk esti köddé, és visszatérés nincsen többé. Ki nem tanultam mesterséget, hogy mit tudok, most megnézzétek. Szívem üres, szívem kihalva, dalomban a pokol hatalma. Forma. Sötét anyag, énle birkóztalak, kavargóvak tömeg, urad vagyok a ködbeszédült völgyfenék fölött. Az ormokon új hajnal fény ragyog. Vajudott a föld forró lágy öle, s a tiszta, kemény kristály lettem én. Álmodtak vízirózsát ős tavak, s lettem virág az alkotó kezén. A szenvedések kohója kitárult, zúgott az olvat arany, mint a láva, levált a tűzben a vérpor, szenny, salak. S születtem én a megviselt világra. Volt fájdalom össze-visszaság, miben a tehetlen vágy belehal, hangok, elbírhatatlan káosza, Még megcsendültem én, az első dal. A sivár élet, uszájhordozó imádattól hull köntösöm elébe. A kuszaságban én vagyok a rend, a zord márványban angyaloknak képe. Lettem. Vagyok királyi üzenet a földnek, kínok kereszthordozások, torz szürke árnyok, hitványtörpeségek belőlem nyernek új világosságot. Sötét anyag, én lebirkóztalak, belőled lettem, ám urad vagyok. A ködbeszédült völgyfenék fölött, az ormokon az én fényem ragyog. Virágcserép Fekete földed mély öléből fakadtak piros tűzvirágok. Fekete földed mély ölében fogantál sok-sok fehér álmot. Fekete földed mély ölébe szíttad a harmatot, a naphevét. A virág elhalt, elporlott a föld. Törj össze, véncserép! Tavon! Hány fodra van a tónak? ha rajta ring a csónak. Szívemnek hány redője, hány fodra rossznak jónak, Hány álomgyűrű tágul, vesz végbúcsút a mától, Oszlik és alakul meg újra, viharszárnytól, Hány örvény támad, tölcsérit a fenékbe furva. Az én tavam most tükörsíma, oly csendes, mintha halni hína nem zúg a nádas, áll a szél, a véghetetlen magasságból, valami égi rózsafáról, a holt tükörre lippen, egy levél. Búzaföldön A dűlő úton megyek álmodozva, kalászok kétfelől, amerre látok, mint tengerből színes kis hajózászlók, kikivillannak a búzavirágok, kikivillannak kéken pirosan, meg annyi színes jel a halk hullámon. Jeladások arról, hogy szép az élet, és csendes tengeren a csendes álom. Kinyújtott kézzel csendesen megyek, percig kezem a kalász feje alja, és áldón, mint az elsikló kalászt, a tűnő életet is símogatja. Templomok Én csak kis fatornyú templom vagyok, nem csúcsíves dóm, égbe a szellem óriások fénye, rám ragyog. De szikra szunnyad bennem is, erő, És bár irigykedve holtig bámulom a dómok súlyos drága titkait. az én szívem is Álmok temploma, és Isten minden templomban lakik. Idővel Mosolygó bölcs ősz doktorunk idő, Mi áldjuk balzsamosztó lágy kezed, Te tudod, az örök seb mese csak, Egy seb, ha nyílik, a másik heged. Mosolygó bölcs őszdoktorunk idő, a perced ír, az órád írgalom, az éveit csupa szent kötések. Vezes, vezes, mi követünk vakon, ahogy közelgünk a nagy csend felé, enyhébb a naptűz, áttetszőbb az ég, egyre halkulóbb, estelibb a táj, és révedezőbbek a jegenyék. Ahogy közelgünk a nagy csend felé, suhanó, pici béke angyolok nyújtják ki felénk apró árnykezök. Úgy múlik lassan minden fájdalom, ahogy az élet elmúlik velök. Redők egy arcon. Egy arc, a lélek sötét szántó földje, bele barázdák hosszú árkok törve. Ez itt, a szenvedélyek árka, Ez mutatja az örök szomjúságot, A józanság nyomukba taposott, Láva nyomok hidegre járva, Ez itt a könnyek száraz, Aszott medre, Itt zajlottak az égő sós habok, Ott az öröm járt, Virágokat szedve, Itt siklottak a jáci tünde álmok, Odébb egy gödör mély komor jegyű, Ott a fájdalom sírásója ásott, Ém itt a homlokon egy szikla út, Keskeny ösvény két meredek között. A gondolat magasba arra jut, Az rögzíté a visszafolytott jajt. Gond, szenvedélyek, eszme, fájdalom, Jön a halál, és elsimítja majd. Csukott ajkak a csukott ajkak éle összeért, mint összefagyott két virágszirom, a küzdés fájó nyomait, a vért letörölte egy kéz nyugasztalón, álombékítőn enyhén pohát. A csukott ajkak éle összeért, többé nem kérdezik, miért, miért. Csókra nem vágynak, szitokra nem nyílnak a szó, mint hegye. Ki nem röppent nyílnak, ott belül maradt. Ide bent törött, és ül az ajkakon valami örök, valami nagy-nagy mosolygó fehérség. A csukott ajkak hordják, boldogan az imperátor törhetetlen pecsétjét, a bizonyságot, nem kell már beszélni, mert sokat szóltak, sok hiába szót, maguknak másnak sebet okozót. Az áldás kihűlt, elégett az átok, most lecsukódtak. És kimondták a legfőbb igazságot. Búvár Engem, haj, nem csábít a fölszín, hol a sugarak táncot járnak, sűrödnek éjenként a csillagok. Reszkető, halvány, ezüst árnyak, Hol parti homok, nimfák léptét őrzi, hol a színek játéka foly és lengővitorlák alatt nyüzsg az élet, meg annyi úszó hajó angyaboly. Engem a mélybe készt egy balga vágy, a mélybe vonz egy őrült akarat, kutatni az ős hínár rémeit, gyöngyött, koralt, elsüllyedt aranyat, nézni föl a víz sötét oszlopára, melynek mélyét szélben nem lengi, Holgatni önnön szívem halk verését, s állni, hol nem állott még senki, és elgondolni. Ha itt pusztulnék most, ha elszakadna a vékony fonál a felvilággal, ami összekött. Láttátok már a buborék, hogy száll? Az álmok titkos tengerfeneke őrizni a kihambadt tüzeket, s követül csak egy sóhaj szállna fel. Az életnek utolsó üzenet. Tündérfok. Az életednek van egy titkos csúcsa, mely rejtve őrzi boldogságod, egy sziklafok, ahonnan te az élet töretlen teljességét látod. Hol imádkoznál hosszan, térdel állva, mert onnan végtelen a panoráma. Az életednek van egy titkos csúcsa, körös körül őserdő ősbozót, keresztül kasul vágtató csapások, a sok hamistól nem látni a jót. Isten előre ment, a csúcson vár be. Csak az a kérdés, hogy oda találsz -e? Az életednek van egy titkos csúcsa, hová mélyből kibukkan fejed, s a szépség, minden gazdagsága fénye Megáldja két csodálkozó szemed, hol tiszta vagy, mint kristály patakok, s megnyitott szíved, mint egy ablakot. Az életednek van egy titkos csúcsa, vezetnek hozzá szent véletlenek. Jaj, hogy leszállni kell, jaj, hogy nem adhatsz a pillanatnak örök életet. és botlasz újra sok rögös, buta úton, de mindegy egyszer fenn voltál a csúcson. A karám előtt A hamvadó tűz önmagába süllyed, a húnyó mágia esik széjjel, stán szikra szállna pattogva a széllel, ha járna szél. De csend, csupán a hallgatás mesél, csupán a megkövült erdővarás. A hamvadó tűz önmagába süllyed, a mozdulatlan, fenyőtűket nem rezzenti meg semmi lesz. Mit bánom én most, hogy mi volt, mi lesz? Hátom mögött szénégetők karámja. Fáradt tagom lágy fenyőalom várja, De jobbit kűn a messze bolt alatt Bevárni még nem jő a virradat. Jobb itt, a kihamvadó tűz körül. A holdvilág az őserdőre ül, És dermet álmát körül lengi lágyan most föld a párnám. Végtelen az ágyam, és sejem ágyban nem pihentem így. Eszembe jutnak bús Cooper a részbőrűek s a medveölő. Gyermekkor álom, minden visszajő. Azután nem jut már eszembe semmi. Csak hogy mi jó a fákkal együtt lenni, a csendes fákkal együtt egyedül, mikor a hold az őserdőre ül, és a hamvadó tűz önmagába süllyed. Aztán úgy érzem, hogy már nem is élek, hogy hőse lettem egy régi mesének, hogy felszít nyomtalan az ős magány, és önmagától, életemtől messze, pihenve tűznél, vagy nyomot keresve, én vagyok az utolsó mohikán. Imádság Uram, rövid pár évre ad csak a szavak csengő színezüstjét, Vert aranyát a gondolatnak. Képek, suhogó sejmét nékem, Hogy csendberejtsem, rejtsem, álomba zenéjem mind, Mi nekem fáj, s szívemen át, másnak. Tudjam, Mögöttem százak, ezrek állnak, némák, akiknek én vagyok a nyelve. Tűzes nyelv. Kar, értük fegyverre kelve, árvák, akik nevében én beszélek, s ha elnyelik szóm, puszták, sötétségek, tudjam. Egy világ kínja kihallgatlan. Hadd dolgozzam sejemmel, vert aranyjal, ki magam itt tépve árván, Hadd legyen minden sorom súlyos márvány, Márványborút, sok-sok mély jelbetű. A száz sziklába befalozott kincset, Hadd hordja össze egy roppant halomba, A szerte szálló, sok-sok kósza jajszót, Ezer hangom búgó egy fájdalomba, Szakadjon le az idegenség fátla. Aki engem lát, bennem magát lássa, s kik rongy létem, ma méltó gúnyjal nézik, Az égből orzott láng én, Istenem, Égessen be a szívök közepéig, Pár évet adj csak, Akkor én, uram, Kezedbe adom vissza minden vágyom, Mert mind betelt, És nem értem hiában. Ilyenkor Ilyenkor, méla éjeken, át roppant néma téreken hunynak, kilobbannak fel a lángok. Üzennek egymásnak a végtelen világok. Valahol kigyulladt egy új nap, egy holt világ, végén a bejárt útnak bolyongva búskísértetek között, egy futó tűzcsóvába ütközött. Most új sugárt lövel ki a vak ébe, és szárnyán az új sugárnak egy üzenet száll győztesen zenélve. Testvér, én most születtem. Valahol egy világnak fénye fogy, minden betelt, és nem lesz már sehogy, a tűz, hamu, a rózsák égvirágok, a róna hómező, holló se károg, csontádermedve bú, öröm, dalok. Egy szó röpül az utolsó sugáron. Testvér, én meghalok. Ha számba vetted, Ha számba vetted mind a Szemet, ha a metszőn önmagadba látott, Az ismeretlen, sok-sok bűnödért, Még mondj el egy bármi atyánk mert szüntelen a mi bűnbeesésünk, mert végtelen a védkeinknek számos talán, nem az a legölőbb csapás, mit sújt az öklünk tudva odaszánva, a legsikoltóbb sebb, talán nem az, mit oszt a kardunk nyílt lovagi tornán, stán az se, mit suttogva hát mögött ejtünk hajánul titkon és orozván, a legsikoltóbb, legégőbb sebek, egy mosolyunktól nyílnak, úgy lehet. Mely indult jó akarat ösvenyén, és öntudatlan kúnyba tévedett. A legszörnyűbb lavinák úgy lehet, indulnak egy elejtett szónyomán, mit elhallgatni, féltük, nincs miért, s mit elhallgatni, jobb lett volna tán. És mikor egy gyötrődő szív úgy eped egy szónkért, mely meg tudná váltani, s világos kertből sivatagká lesz, mert azt az igét nem mondottuk ki. Mert elnéztünk a ködös messzeségbe, a léptünk rajta döngve áthaladt, semmit se tettünk, csak nem vettük észre, és eltapostuk, mint egy bogara. Ó, végtelen a védkeinknek száma, mi álomroncsba törtereménybe járunk. Pusztán azáltal, hogy élünk, megyünk, szüntelen egy virágot tör lábunk. Ha számba vetted mind a védkeid, szemed, ha metszőn önmagadba látott, az ismeretlen sok-sok bűnödért még mondja egy pármi atyánkot. Végrendelet Fáradtságom adom az esti árnynak, Színeimet vissza a szivárványnak, Megnyugvásom a tiszta, csöndes égnek, Mosolygásom az őszi verőfénynek. Sok sötét titkom rábízom a szélre, Semmit se várva és semmit se kérve. Kik üldöztek át tüskén vadbozóton, kétségeim az örvényekbe szórom. A holtom után ne keressetek, leszek sehol, és mindenütt leszek. Pilátus A pörnek vége elvégeztetett, véres a kereszt tövében a fű. A helytartóban forra néma és s egy gondolat tépi a másikat. Rancsőcselék, én unlak titeket. Unom a vágyatok, a hitetek, a papjaitok ragyogó ruháját, a mellük verő messiásokat, a naphevét, hevét ez átkos ég alatt, az agyva szókat, buja színeket, és magamat és uramat a császárt, ki bíróvá tett ilyen nép felett. Feszítsd meg, üvöltötték a fülembe, amíg unottan odalöktem nékik. Szegény bolond, pedig csak álmodott, csak álmodott egy létráról az égig, csak álmodott, de ezek néltán szebbem. Már szürkül fenn a koponyák hegye, vajon álmodik-e még a kereszten? Valamit szólt nekem az igazságról, azután némán vérzett. Ragyogott. Gunnyal kérdém, az igazság micsoda? Feleli én vagyok. He, hát kicsoda nékem ez az ember. A csőcselék morajlott, mint a tenger. Én untam, untam amazokat, ezt is. Egy messiással több vagy kevesebb. Pilátus lelke nem lesz nehezebb. És könnyebb tán ez Isten föld. Untam a dolgot, oda löktem, vége. De jaj, vajon kire szállott a vére? Az alkony megy, az est az éj leszáll, De a helytartó nyuktot nem talál. Feszítsd meg! Üvöltötték a fülembe, és nekem nem volt elég fegyverem, Nem volt elég lándzsásom odakűn, vagy... Vagy üres volt talán a szívem? Eh, mit bánom én, a bölcs szív üres! Bús maradok, el a szívemről, hess! Feszítsd meg! üvöltötték a fülembe. Mi közöm hozzá? Feszítsétek hát, te véreskezű szennyes csőcselék, feszítsd, feszítsd meg hát a mesiást. Éle, meghale, egy marad az átok, Isten se váltja meg ezt a világot. Mi közöm hozzá? Feszítsétek hát, vigyétek! Vitték. A kereszten volt. Ki tudja, talán mégis király volt csend most. De Alga, most az éj kopok. Pilátus pitvarában a papok. Uram, mi véled egyet így nem értünk, ahogyan írtad botránkozás nékünk. Rexnek, uram, csak ő mondta magát, nem készítetted jól a golgotát. Né, milyen furcsa rőt láng a szemén, én kővé vált a nátszál, oly kemény. Oda fent csendbe hallgat a kereszt. Pilátus nő, ahogy beszélni kezd. A messiástok megmenteni késtem, de négy betűt a keresztjébe véstem, e négy betűt az én becsületem. Hajó törötségem utolsó roncsa, hitetlen hitem, büszke makadságom, egy akarat az akaratlanságon, e négy betű az én becsületem. Hát eszre ez a négy betű marad. Ha alá kéne temetnem e várost, Rómát, az Imperátort, magamat, e négy betű az én becsületem. Papok, zsidók, hozzátok szólok nyíltan. Halljátok, amit megírtam? Megírtam. Bent csönd, de külön az éjzsoltárba kezd. S áll a zsoltáros ében a kereszt. Holt tenger felé, Pompei. Hajzs meg a fejed, millió virág, a láva elé kertek, a szellő sötét füstoszlopot kerget, Hajzs meg a fejed, millió virág. Jajduljanak fel város köveid, a láva Jő, kövön nem marad, meg nem tapasztja görcsös akarat, jajduljanak felváros köveit. Feledés jő, és ezer éves csend, málló kövek közt megfagyott dalok. Míg nem szól egy késő kor, ássatok. Feledés jő, és ezer éves csend. Mint éj pillék, szitál a hamu, lepke, szerelmes, többé nem csapunk, mint árny halálos, nő a néma gond, mint éji pillék, szitál a ham. Hold tenger felé. Szökken a vérforrása minden portán, egy-egy erecske minden falu vég. Buzog még most is, bár ereje fogytán, Veszendő nedvét most is adja még, És futva fut patak elé az ér, És futva fut patak az ér elé, S folyam má nőve, Minde drága vér énekelve a holt tenger felé. A holt tengernek tükre fekete, A felhő áll, és áll a szél felette, A holt tengerbe ma új folyam árat. Megindult szívvel én ma Halaványan, holt utca partok között folyni láttam, masírozott egy menet század. Én most, én most ki nem bírom a papiszót. Templomba járni én most nem tudok. Szívembe tőrként döf minden ámen, és úgy érzem, rám dőlnek a templomok a belsőm csupa véres lázadás, szeretném sivíttatni az orgonát, hogy a boltírek alá törjenek sikoltó, rémes diszonanciák. Szeretnék visszadobni minden áldást, csak vissza-vissza, mint akár az átkot, és perelni az Istennel vég nélkül, hogy így alkotta meg ezt a világot. Örök béke nem paktumok és nem kongresszusok, nem új törvények, nem a régi jog. Nem egy bíróság nemzetek felett, nem új betűk, nem újabb kötetek, nem genfó, nem, és nem is hága. Jöhet-e üdv ilyen világra? Négy deszka fal, egy hant, egy fakereszt. kereszt. Örök békének ezt hívják. Csak ezt. A katonák. Külön-külön, mint csöndes emberek, egy-egy tavaszból őzbe hajló ág, együtt a katonák. Külön-külön úgy lehet mindenik beleborzadna, mikor öldököl, együtt egy rettentő véres ököl. Külön-külön halk, bús, pásztortüzek, itt-ott csillan a lángjuk tétován, együtt egy hömpölygő tűz óceán. Magukra mind külön kis életek, Fáradt ívük magasból mélybe száll. Együtt, jaj, együtt a halál. Hogy is volt? Lidércel álmodik a nagy havas, A füllet éj a hegynyakába ül. Közel távol egy lélek, annyise, se, Csupán a fenyők állnak őrszemül. Alszik a tornyokban a vészharang. Riadtan csak virágok kejhecseng, Riadtan csak a patak vize fut. Ezer átkot morogva odalent. Vadul muzsikál hegyvölgyön a szél, zenélbe masíroz be a halál. Erőszak, tűzvas, mind végan jöhet, jöhet. Egy ország tárva nyitva áll, Haraktól gőktől rezzel most a táj, A föld most mintha megvonaglana. Most gázol át a szent határon Az első ellenséges katona. Erdély határán A hegyekre már száll az alkony, Bíbor és vér, azután vak homály. Harctól távol, ha eddig álmodott, Most minden, minden lélek odaszáll. Ha volt még lélek, közömbös, magas, szív, hogyha volt üres és hazátlan, ha volt mozdulás, fáradt és hideg, most fölizzik egy lángban. Most a mikertünk kertünk rózsáit tépik, s száz átokba szakad a csendünk szét. Most sisakot ölcsön a halk bánat, kikifogja a maga fegyverét. Hadd tudja meg, orvul ki tör ránk, hadd érezze meg akármi kevé, hogy vasban kísért itt most minden álom. És minden lélek egy-egy szurony él. A menekülő. Ha menni kell, magammal sokat vinnék. Az egész édes, megszokott világot. Rámástul sok-sok kedves, drága képet, S egy pár szál préselt virágot. Vinnék sok írást, magamét meg, másét, sok holdbetűbe zárt elevellelket s hogy mindenütt nyomomba szálljanak, megüzenném a hulló leveleknek. Vinném az erdőt, hol örökké jártam, hintám, amelyen legelőször szálltam, a keszkenőm, mivel rossz másba sírni, a tollam, mert nem tudok mással írni. Vinném a házunk, mely hátamra nőtt, az utcakövét küszöbünk előtt. Vinném, én Istenem, mi mindent vinnék. Én, Istenem, mi minden futná át gyötrődő lelkem alagútjain. Olvasgatnám az ablakok sorát, simogatnám a fecskefészkeket, és magamba színék minden verkli szót, mint bűbájus mennyei éneket. Utánom honvágyjal tekintenének az ajtók mind, és mind a pitvarok. Szeretnék mindet. Mindent magammal vinni, és mindent itt hagyok. Glória Mint keskeny fénysarló, a hold negyed most sok-sok temető felett, a névtelenség vette sírokat simítva, fénybetűket érogat. Fényeleket egymástól egy araszra, fejfára, fűre, zörrenő harasztra fényhimnuszt ér, akiknek nem jutott se nagy ezüst, se babér, se dalok. Kik dalolatlan pihennek a sírba, És nincs a keresztjükre mi sem írva. Mint keskeny fénysarló a hold negyed, megálmust, sok-sok temető felett. Engeszteli a sok-sok árva vért, ami kihullott, S nem tudta miért engeszteli, akik mártírként haltak, s nem tudták, a halál mi mélyen altat, akiknek nem volt soha semmi ők, s akiknek reménye derékba törött, mint keskeny fénysorló, a hold negyed mereng a puszta temetők felett, mintha a tartozást kén lerónia, s millió fej körül volna glória egyszer talán majd mégis vége lesz. És akkor, aki visszatérni bír, csak visszatér megint a régihez, a régi hithez, a régi házhoz, ecsethez, tolhoz, kapanyélhez, és számon mit se kér, kit se átkoz. A mappás talán új térképet ír, de másként minden régiben marad, csak egy darabig sok lesz a friss sír. Mi megnyugszunk, a szívünk mit se kért. A föld valahogy döcög majd tovább, és lassú esők lemossák a vért. Katonadal Ha vinni súlyos batyunkban a bút, gyerünk, a célhoz vezet minden földi út. Ha lelkünk dőlni, lepihenni vágyik, gyerünk, hisz úgy se tarthat már sokáig. A fény, ha fogy, az árnyék, hogyha nő, gyerünk, nem nagyon messze már a hegytető. A vihar zeng, a szél zúgása altat, gyerünk, hisz egyszer úgyis vége lesz a marsnak. Nikolaj Ülünk a tűz körül öten, és Nikolája hatodik. Kit küldtek messze, muszka puszták, s azt se tudja, hogy itt van. Nikoláj ki a Málhán korta eddig, S most szítja némán a tüzet. Nikoláj a fogoly, arab, Nekünk nagy muszkaföldről élő üzenet. Üzenet, hogy ím, ott is jók a népek, Ott is szelídek, komoly kékszeműek, S a szemük ott is csoda mélyre tágul, ha mint ezé itt csendes tűzbe bámul. Nézzük, és nedves szemünkből törülnők a három éves rettenetes álmot. Tán dajka mesék csupán a kozákok. Vagy tán ez itt, ez volna a kozák, ki hegyen völgyön a nyomunkba hág, tótul, ha szólunk, értőn mosolyog, s kezéből ádalónak abrakot. Kit szeretnek a felvidéki rétek, a magyar erdők öreg fenyvesek, mert tudják, hogy az ő szívéig érnek. Csak néha száll egy volgamenti emlék szívére, amint ném a kő kereszt. Ül a tűz mellett összefont karokkal, s egy közülünk magyar dalba kezd. Hiszen itt is jó, nem hiányzik semmi, és mégis be jó volna hazamenni. Egy hívó dal, egy volgamenti emlék, a viszontlátás csak hogy várni kell még. Hisz ismerős már itt is minden út, de legpuhább, amelyen hazajut. és Nikolaj megint a tűzbe bámul, merengő kék szeme csak tágul, tágul, két keze ölben, embert sosem ölt. Kérdezzük tőle, hol a muszka föld? Akkor Nikolaj éjszaknak mutat, hol sziporkázó csillagok alatt mered a tátra szikla kemény lánca. Mutatja. Azon túl van a hazája. Forradalom A jégerekben vérlobok, zörrennek az árt ablokok. az éjszakában piros árnyak kísértve kóvályogva járnak. Csak forri, csak rengi bús márciusi föld, aki de zsarnoknak vérsz, csak folytsad, ölt, csak rázd embersos bús bilincseit, hogy van megváltás, üdv, csak hidd, csak hidd, hogy láncot törve kovácsolsz új láncot. Ne tudd, és legyen hős az akarásod. Lesz minden újra egyforma kiholt, de te ne tudd, hogy mind hiába volt. Zászló a szélben. A játszi szél a szövetembe kap. Ma zászló. Holnap rongytarap. Ma lobogok. Ma fennel lengek még. Ki tudja, holnap kinek kellenék. Ma még talán jelentek valamit. Hordom a szent szűz egy fegyvere áldó, szent Szűz Máriát úgy visznek zajló táborokon át. A jáci szél a szövetembe kap, ma zászló, holnap rongydarab. Ma lengek még a márványpalotákon, holnapra leszek emlék, mese, álom. Ma jeligén még ezreket tipor, holnap egy marék finom aranypor. Hirdettem hadat, visszavonást átkott, elfoszló sejmem áldott, százszor áldott. A játszi szél a szövetembe kap, ma az zászló holnap rongydarab. ma még hatalom, holnap talán semmi. Milyen jó lesz a széltől megpihenni, elkopni, mint a fegyverek a vágyak, eltűnni, mint akit soha se láttak, az eszmék, álmok, harcok, hiúságok sírján, kacagni az egész világot. Levél Romanov Miklós polgártárshoz, Tobolskba. Távol a téli palotától a hosszú téli hónapok polgártárs mond, néked hogy telnek? Mióta elfoszlott a mámors napod lejárt, időd betellett, meglátogatnak régi árnyak. Fehérre sápadt, bíborod és megfeketült koronádott polgártárs könnyű szívvel nézed? Vagy múlhatatlan sebbel égett a porba omlott hatalom? Polgártárs, nékem megbocsás. Szeretlek elképzelni néha úgy, ahogy talán sose látott a jégpáncélos komornéva. Szeretlek elgondolni bölcsnek aki már csak az eget nézi, kutatva annak titkait, ki a világokat vezérli. Polgártárs, én szeretlek látni remetének, szűz havon állva, kit lefegyverzett a magány, minden lélek szentilonája, hol nem les életedre tűr, se nyugalmadra etiket. Hiszem, polgártárs, áldod a kezet, mely ide segített. Legyen immáron harc vagy béke a nagyvilágon, mit neked? A magadét már odaadta, többet a sors el nem vehet. S ha venne többet, te vértezve vagy, ilyen zuhanást, aki végig élt, Nyugton hajt az már mindennek fejet, s nem játszott többi a kevét. Aut Cézár, aut Nihil, de te tudod, Cézárnál több a semmi. Felelősség, baj, gondok félre. Legalább meg lehet pihenni. Akinek tetszik, folytassa a játszmát. Jöhet immáron hullám, völgy, hegy. Neked már minden, minden, mindegy. Neked már minden, minden jól van. Polgártárs mond. Igazat szóltam. A mi adventünk a béke jobb még vissza-vissza rándul, rángatja görcs, gők, szégyen, gyűlölet. Engedne az ököl, de megkeményszik. Ezer anyaszív ezer sebből vérzik, ezer lelket marvas foggal a kétej. A borzalom vajon a csúcsra ért fel? S reszketve éled a reménység. Hát ha, hát ha van a rémségnek, ne továbbja. A béke jobb még vissza-vissza rándul, még lőpor füstől, fekete a völs, kaszájad gúnyol feni a halál. De már valami köztünk, s közte áll, de hagyormokon csendes rőzselánk, de a lélekben béketüzek égnek, és ezer haranggal harangoz az élet. Veronika kendője Ha élünk, száll még ránk sok álom, még járunk napsütéses tájon, Ám egy felhő, bennünk borong majd. Egy képtől nem lesz maradásunk, Egy arc ránk mered halaványan, Kendünk, ha kiterítjük lágyan. Mint Veronika urunk képét, Világok véres verejtékét, Mi a lelkünkkel letöröltük. Egy repkény levélre Izgalmas és nyugodt órák, bántó és kedves arcok, bízás, csüggedés, küszködések, hosszú, hosszú sorfala közt jöttem ki ide hozzád, végső béke, kisvárosi temető. Hozzád, kedves halottam. Kövedre szeríden ejtek egy pár vadvirágot. Hozom neked mindazt, amit az élet adhat a halálnak, az én életem egy csokor hervadást és néhány fáradt lélekszálat. Fogad szívesen, s ne ingast szemre őszfejed, ősz fejed, amért csak ilyen vagyok. Tőled cserébe elviszek innen egy repkény levelet. A sírról. Nem félek tőle. Hiszek benne. Nézni fogom, és megpihenni szeretnék rajta, és ráfektetni a lelkem, mint egy finom, kis, örökzöld hintára, s ringani rajta. Látod, olyan formás és olyan üde, mint a te életed, olyan befejezett, egész változatlan, mint a halál élete, az el nem múló. Ringasd a lelkem, örökzöld levélhinta, hinta, állj keményen szuronyos őrség, Szélfogó fenyves a temető fölött, maradjon a békesség nálad, kedves halottam, és nálam is. Isten veled!